Addig, amíg kell a tészta, addig megcsinálom a pizzaszószt házilag. Ez egy konzerv paradicsom. Megy hozzá majd olívaolaj. Teszek hozzá vörös hagymaport, fokhagymaport, früzelként bazsalikomot, oregánót, sót természetesen, kicsi cukrot és olívaolajat. Akkor nézzük a folyamatot. Az olajat már beleöntöttem, teszek bele egy teáskanállal a vörös hagymaporból, egy teáskanállal a fokhagymaporból, természetesen friss hagymákkal is ugyanolyan jó, csak nekem most ez így egyszerűbb. Így, egy picit. Csak tényleg, hogy egy csöppet. Aztán beleöntöm az egy konzerv paradicsomot, amit így lepépesítettem. Ez darabolt paradicsom, csak pépes. Össze-vissza köcsög. Jó, és akkor belemegy a pici só. Nem sok. Lejjebb kell vennem. És akkor ezt így szépen főzzük. Beleteszem a borsot. Pici bors. Nem kell sok. Nagyon pusszog. Ezt sűrűn kell kevergetni, hogy ne. Ezt el is zárom, mert már tulajdonképpen kész van, mert ezt nem nagyon kell főzni, mert úgyis meg fog sülni. Csak egy picit összeállítani. Így akkor teszek bele kibírnám nyitni, igen. Egy kis olasz fűszerkeveréket. Külön egy kis oregánót. És bazsalikomot. Így. És akkor már el is zártam, kész van. És akkor ez megy majd a pizza tetejére.